apám lehetnél. Talk about love. Oh, tell me who am I? When you left, were you thinking of me? Or were you thinking about somebody else? And I wouldn't laugh if you said you love me. And I wouldn't laugh if you love somebody else. 'Cause I've been hurt before, and I can take it for sure. Tell me who you're looking so afraid of. So tell me who am I? To talk about love. Oh, tell me who am I? To talk about love. Kérem, jöjjön be. Az ön fia egy igen okos kisgyerek. Köszönöm. És mégis mi a vizsgálat eredménye? Hivatalosan vagy sem? Elnézést. Megszokás. Jól van. Lehet, hogy hiperaktív. Egyelőre nem állíthatom ezt biztosan, látnom kell őt 1 év múlva. Azonban... Igen, a de. Mindig van, de. Mi az? Nem törődöm vele eleget? Nézze, ha tehetném, állandóan vele lennék, de dolgozom, és imádom a munkámat. Van ilyen, nem? Kérem, nyugodjon meg. A legjobb a boldog anya. Én is anya vagyok, dolgozó anya. Persze én csak klinikai kutatásokat végeztem, önnek csodás munkája van, ez nagyszerű, de valami miatt dühös a fia. Mi miatt? Nincs az életében egy férfi példakép. Nekem van barátom, aki egy Pulitzer-díjas fotóriporter. Gratulálok! Nézze, a tanulmányok szerint az apa hiánya negatív hatással van, főleg a fiúkra. Eldurvulnak, később csavarognak. Jól van, értem, az én hibám, nem vagyok elég. Szerintem sok sikeres, jól szituált, boldog gyerek nő fel egyetlen szülővel, ez nem ritka. Ön senki nem hibáztatja. Persze, hogy megoldja egyedül, de valóban ezt akarja. Az én választásom volt. Különben szingli lennék. Gyerektelen. Nézze, anyaként mondom. A gyerek betölti azt a bizonyos űrt, de neki apamodell kell. Jake! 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 Gyere reggelizni! Mit szeretnél ebédre? Horatio't elvitte az apja a Yankeesre. Mi is elmehetünk. Mi legyen ebédre? A kispadnál ült, olyan jó neki. Anyának dolgozni kell, neked meg tanulni. Ebéd? Jégkrém. Tell me who am I? To talk about love. Tell me who am I? When you left, were you thinking of me? Or were you thinking about somebody else? Na jól van, most menj! Szaladj! If you said you love me, I wouldn't laugh. Jó legyél! Somebody else. 'Cause I've been hurt before, and I can take it for sure. Hé, Horatio, engedd el! Ő kezdte! Álljatok vissza! Álljatok vissza! Mindketten! So tell me who am I? You wanna talk about it? Talk about love. Szia! Knows everybody is it. Who am I to talk about love? Stuart, holnap interjút ad Yufus Iszlám. Valami terrorista? Egykori popstar. Ugyanaz. Más néven Cat Stevens. Hátat fordított a zenei karriernek, és most Istennek szentelte magát. Mariah Carey is megtehetné. Stuart, Paul Living keres a 2-esen a Rolling Stones miatt. Mondd meg neki, hogy visszahívom. Mi az? Ezt a ruhát anyámtól kaptam. Nem szóltam semmit? Kár, hogy kihagytam a húsvéti bulit. Ma Jerseyben ebédelek. New Jersey. Adománygyűjtés a könyvtárnak, anyám szervezi. Eljössz? Kérlek. Kedves hölgyek lesznek. Egy kis füstölt lazac.
Inkább kihagyom. Meghívott vendég Julie Davidson írónő. Azt hiszem, elkezdhetjük. Szeretném megköszönni, hogy eljöttek. Remélem mindenkinek ízlik a lazac. Szép napot! Késtél. Nem késtem. Muszáj mindig ellent mondanod? Tetszik a ruhád. A cipőd már nem annyira. A könyvtárbarátok elnökeként enyém a megtiszteltetés, hogy bemutathatom mai előadónkat, Julie Davidsont. Igazán kivehettél volna egy napot, hogy anyáddal lehess. Jake is jöhetett volna. Iskolában van. Miss Davidson egy tapasztalt, díjnyertes riporter, aki a Metropolitan magazinban hetente 2-szer új szemszögből közelíti meg a döntéseket saját rovatában. Hogy van a kisunokám? Jól van, képzeld, levettük a bicikli pótkerekeit. Én csak azt nem értem, hogy hagyhatod egész nap egyedül egy fiatal lányra bízva, hogy ő nevelje. Én sosem tettem ilyet, soha. Pedig nekem is voltak céljaim. Ne kezd megint. Részleteket fog felolvasni a nemrégiben megjelent könyvéből, melyben eddigi cikkei szerepelnek. Dolgoztam az iskoládban, önkéntes voltam a kórházban, de mindig a lányaim voltak az elsők. És elégedett voltam. Apád sosem érezte ezt. Apropó, a könyvklubban úgy tudják, hogy özvegy vagy. Mi? Hogy mondhattad ezt? Köszönet Szellinek és Muffinak a csodás asztal díszekért. Nagyszerű munkát végeztek. Nem mindenki gondolkodik olyan nyitottan a döntésedet illetően. Az emberek beszélnek. Nem értik, hogy az én gyönyörű és sikeres lányom, hogy nem házas. Van barátom, Ted. A barát az egészen más. Az nem férj. Hát nekem jó így. Nem kell férj. Feleség kell. Julie Davidson. Menj arrébb! Hagyj! Szia, Jules! Francis! De jó látni! Kösz, hogy eljöttél. Ki nem hagynám. És? Hogy van Jake? Imádni való. Nézd, Mit? nem nagyon hasonlít rád. Talán az álla. Aha. Mesterséges megtermékenyítés. Kinek kell pasi? Nem igaz? Hát, csak hogy tudd. Én kerestem a nagy őt. 20 évet egy helikopteren töltöttél. Mármint a szabadnapjaimon. Próbáltam a netes randit is. Igen. De ha valaki ilyenkorban egyedül van, annak oka van. De nem idegesít, hogy nem tudod ki az apa? Bármit örökölhetett tőle. Tudom, amit tudnom kell. Ő az én fiam, és imádom. Mi ez? Apával baseballozunk. Ez hülyeség. Nem hülyeség. Anya szerint nincs papád. Nekem van apukám. Nem igaz. Apa újra elvisz a Yankeesre. Ismeri Matsuit. És? Az én apukám a Yankeesben játszik. Nem igaz. De igen. Nem is értesz a baseballhoz. Hazudós. Te vagy hazudós. Az én apukám ott játszik. Bizonyítsd. Linda! Szia! 1000 éve! El akartam mondani, mekkora hatással volt rám a könyved. Akikről írtál, megváltoztatták az életem. Hogy érted ezt? Nos, mit gondolsz? Igen. Miről? Ez is egy kezdet. Igen, ezt kaptam a 40-re. Választhattam volna az újdést is, de ez jobban bírja, bizony. 1 perc, bocsánat. Halló? Nem. Azonnal indulok.
Nem, megoldom. Ha valami gond van, bemegyek. Rendben, köszönöm. Sajnálom, hölgyeim, közbe jött valami, mennem kell. A könyveket hagyják itt a nevükkel, ígérem, aláírok minden egyes példányt. Hová rohansz megint? Ismered Joant? Sajnálom, hallom, mi történt. Hogy mi? Tessék? Az anya elmondta. Tragikus, épp a nászúton. Most mennem kell. Add meg azt a számot. Jó. Én jól vagyok, ráadásul van barátom. Mindig a gyerek az első, és neki apa kell. Jöttem, ahogy tudtam. Mi történt? Üljön le, Miss Davidson. Nyugalom. Szóval? Jake verekedett. Kivel? Horatioval. Jól van? Jake, igen. Horatio kicsit megsérült. Értesítettük a szüleit. Szerencsére nagyon megértőek voltak. Főleg az adott helyzetben. Milyen helyzet? Nem az első eset. De hát Horatio piszkálja. Ő kezdte. Azt mondta, hogy az apja a Yankeesben játszik. Hát, télen még kosaras volt. Miért nem tudtam erről? Jár neurológushoz? Mi? Jó, hogy nem. Miért? Ezek a magatartásformák öröklődhetnek. Ó, nem már. Minden harmadik családban van hiperaktív. Ő csak egy aktív 6 éves. Nem mindenki tud egy helyben ülni. A fiúk, nem? Nem. Jobb, ha belátja, mielőtt késő. A kezelés csodát tesz. Ó, nem. Az én fiamat nem kell kezelni. Hol van most? Hát, bárhogy dönt, tudnia kell, az agressziót itt nem toleráljuk. Legközelebb hazaküldjük. Aztán kitiltjuk. Nem hiszem el. Hogy merészeli? Nem fér a fejembe. Utálom ezt a ruhát. Ez a szín undorító. Miss Missy, egyáltalán mit tudhat ő? Majd, ha gyereke lesz, meglátja. Idióta. Én mondom, ez a Horatio kezdi. Állítólag ez a város legjobb iskolája. Ha! Írok az igazgatónak. Kezelés! Julie, nyugodj meg, ülj le. Ülj le. Minden szülőt behívnak, így megy ez. Kérsz egy italt? Mármint hogy lehet így élni? Képzeld el a telet. A terem tele nyafogó és hányó kis gyerekkel. Lehet örökletes is. Mi? Ki mondta ezt? A szakértők. A családomban mindenkinek magasan átlagon felüli az IQ-ja. Tanulási zavar? Stuart, ha valaki tanulási nehézségekkel küzd, hogy érhetett el ennyit a jogi egyetemen? Ez beugratós? Miatt? Ki miatt? A donor. Jól választottam. Tökéletes géneket. Azt hittem. Jules, ugye nem hitted, hogy igaz, ami az aktában áll? De igen, ellenőriztem. Ez egy elismert klinika. Utána olvastam, megnéztem. Biztosan, te bizakodóbb vagy nálam. Ezért tudsz aludni. Mi van, ha drogfüggő? Vagy alkoholista? Vagy színész? Stuart. Színikritikus? Williams főiskola jeles diploma, ügyvéd akar lenni, hogy megvédje a rászorulókat. Apja ügyvéd, hobbi, olvasás, sport, spermadonor, mert az élet ajándék. Túl jól hangzik. Larry Matthews magánnyomozó. Larry és Julie Davidson. Valakinek utána kéne nézned. Ez személyes és nagyon bizalmas. Egy nap mondta, talán te leszel Harlem sztárja. Szinte már látom magam előtt a Savoyt. Izomagy helyett
Azt mondják, boldogláb. Mi volt ma a suliban? Olvass el még egyet, anya. Most nem, nagyon fáradt vagyok. És? Én nem. Állítólag verekedtél Horésióval. Ő kezdte. Mit mondott? Hogy hülyeség a rajzom. Hát ettől még nem kell megütni. Vágj vissza szóban. Azt tettem, esküszöm. Mondtam, hogy ő a hülye. Elszámoltam 10-ig, csak utána ütöttem. Hát, legközelebb menj odébb, jó? És mondtad, hogy apád jenkizes? Igen, és? És? Hát nem igaz. Bizonyítsd. Menj lefeküdni. Gonosz vagy. Igen, az anyák gonoszak. Engem miért nem viszel az apukám baseball meccsre? Mert nálunk nincs apuka. Ezt tudod. De majd én elviszlek. Ez nem fair. Apukát akarok. Hát, bár csak adhatnék egyet, de nem volt megfelelő. És úgy vártalak már, hogy az orvosok segítségét kértem. Mert te vagy a legfontosabb az életemben. Julia Fickót, akit keresel, Paul Coopernek hívják. A címe Butler Road 35, Scarsdale. De nem tőlem tudod. Meg akarom tartani az engedélyem. Sok szerencsét, kedvesem. Larry Matthews. Paul? Apa? Segíthetek? Remélem. Én Pault keresem. Paul Coopert. Talán rendőr? Nem, én Julie Davidson, Metropolitan. Az első számú életmód magazin a keleti parton. Nekem túl liberális, de jöjjön. Szóval, mit akar Paultól? Éppen ügyvédekről írok. Akkor velem kéne beszélnie. Chas Cooper. Biztos hallott már rólam. Nem, nekem Paul kell. Pocsék riporter. Vagy zsaru. És inkább utóbbi. Nyomozónak tűnik. Köszönöm. Én nem vagyok zsaru. Akkor nem értem. Miért akar írni egy totális lúzerről? Egy trógerről? Döntésekről írok. Rosszakról is? Nézze, a nevemet nem említheti. Nem akarok felhajtást, megértette? Nem kell aggódnia. Egy ideje nem hallottunk róla. Sokfelé bóklászik. Mindig potyázik. Állandóan. Már telefonja sincs. Mert nem fizettem. Értem. Várjon! Beszélni akar vele? Már nem tudom. Nézze, nem egyszerű Chuck Cooper fiának lenni. Én tudom. New Jersey-ben él. Itt a címe. Hé! Szia! Szia! Segíthetek? Ha Paul Cooper vagy, az vagy? Ki kérdezi? A Metropolitantől jöttem. Éppen a bárba indultam.
Jössz? Hát persze. Mit mondtál, hogy hívnak? Julie. Várj. Iszol velem egyet? Igen. Egy pohár fehérbort kérek. Én egy viszkit. Szóval, miben segíthetek, hölgyem? Én riporter vagyok. Valóban? Igen. És lenne néhány kérdésem. Ki a barátod? Ő itt a nagyon csini... Julie. Fel akar szedni? Hát, igazi férfi vagy, Johnny Mac. Várj. Nem Paul vagy? Paul Cooper? Nem bizony. Az vagyok, akit csak akarsz. Édes. Paul Coopert keresed? Igen. Ő az ott. Lókötő. Csatlakozhatok? Julie vagyok. És te? Egy nagy lúzer. Jól van, de édesanyád hogy hív? Nem idézném. Sajnálom. Paul. Paul Cooper. Valami angyal vagy. Nem hinném. Az apám nagy menő ügyvéd. Igazán? Igen, legyengít és elnyom. Vallomások, záradékok, milliós fizetés. Klassz, mi? Persze én is ügyvédnek tanultam. A Yale-em, gimi után a haverjaim nyáron bejárták Európát. Én felvételiztem. Fel is vettek volna, de ő kérvényt írt. Lehettem volna irodalomszakos. Elhiszed ezt? Mármint nem bírta elviselni, hogy ne legyek ügyvéd. Wow. Igen. A Yale volt az alma matere. Ott nem egyszerű második generációnak lenni. Az biztos. De én utáltam. A jogi pálya az nem nekem való. Neki való, és én nem akartam olyan lenni. Sokszor azt kívántam, bár csak ne lenne az apám. Ez nem jó. Tudom. Dühös voltam. Kb. Mikor? Úgy 6 évesen? 6? Nem. A gimiben. És 6 évesen milyen voltál? Miért érdekel? Csak, hát az első évek meghatározzák a jövőnket. Én például tanárgyerek vagyok. Értem. 6? Szeretted a baseballt? Igen, minden sportot. Jól ettél? Mi? Elnézést, én csak... volt sulis zűröd. Állj, mi ez? Valami interjú? Nem. Én csak érdekesnek talállak. Igen? Igen, így van. Szóval... Hát igen, voltak zűrök, de semmi komoly. Néha fejtörést okoztam a tanároknak. Eléggé önfejű voltam. Ismerős. Hogy? Semmi. 6 éves a fiam. Gyerekek? Neked van? Nincs. Nem vagyok olyan. De egyszer, és ezt csak azért mondom el, mert már elég sokat ittam, szóval adtam spermát. Oh. De ne ítélj el. Egy klinika donort gyűjtött. A Yale-en. Jó tanulókat kerestek. Hát nem voltunk valami sokan. Papíroztunk, vért vettek. Kaptam egy pornóújságot és pénzt. Többet is akartak, de nem adtam.
Szóval befejezted a sulit? Dehogy is, nem akartam. És mi van azzal, hogy meg kell védeni a rászorulókat? Igen, ez így van, de a suli nem erről szólt. És aztán? A üzleti iskola, de nem nagyon jött be. Majd állatorvosi. Tudod, szeretem az állatokat. Az az igazság, hogy még nem találtam meg. Micsodát? A Float. Tudod, ki az a Csíkszentmihályi? A pszichológus? Igen, pontosan. Imádom a pszichológiát és a filozófiát is. Járványtalanul ültem éppen, és akkor végre belém hasított. Mi? Hogy hogyan érjem el a Float? Színészet. Ez most komoly, vagy csak apádat akartad idegesíteni? Nem, komolyan. Milyen jó, nem? Egy nyarat Williamstonban töltöttem. Imádtam. Igazán boldog voltam. Tartoztam valahová, és végre az voltam, aki lenni akartam. Én megértem, kedvelem a színházat. A legjobb barátom kritikus. De mi a gond? A gond az, hogy nem működik. Végre kitaláltam valamit, és elbukom. Mint mindig. Amatőr fellépések, rossz előadások, vagy semmi. Tudtam, hogy nehéz lesz, de már fél éve csak órák, próbák és semmi. Se egy normális szerep, se egy diákfilm. Csak fél éve? Igen, tudom, ezek bajós jelek. A barátnőm dobott, nem akar egy bénával járni, és nem is hibáztatom. Már nincsenek ügyvédbarátaim sem. A színészek, akikkel találkozom, azok meg olyanok. Rexem. De tényleg, komolyan, mit művelek? Van végzettségem, és mosogatok, hogy kifizessem a lakást, az albérletet. Ügyvédkednem kéne. Bla, bla, bla. Elég volt. Lépj túl ezen. Irányítsd az életedet. Nem kell jóváhagyást kérned senkitől. Csak nehéz. Ha könnyű lenne, nem hívnák munkának. Néha nehéz. Tudom, mindenkinek nehéz. És ha olyan öreg vagy, miért nem vállasz felelősséget? Jézusom, ki küldött? Mennem kell. Várj, én sajnálom. Csak rossz napom volt, tudod? Ma van a szülinapom. Meghallgatásom volt. Egyedül vagyok. Boldog szülinapot. Kérlek, maradj még. Bocsi. Szia, nagyfiú! De jó, hogy itt vagy. Milyen volt Sri Lanka? Hiányoztál. Mint mindig. Szia, Pajti! Köszönj Tednek. Szia! Szia, nézd, mit hoztam a nagy baseballosnak! A Yankees! Így van. Eredeti Yankees cucc, barátocskám. Komolyan? Az első igazi labdád, ütőd és kesztyűd. Az a kesztyű... Tudom, az volt a legdrágább. És az ütő? Egy kicsit nagy neki. Tök jó, Jackie. Hé, tudod mit? Játszunk. Egy kis... Na? Aha. Nézd csak. Jó kis pálya, mi? Ha? Kijelölem a bázist. Jól van. Megmondtam. Ne! Azaz... használjunk más, tudod mit? Fogd ezt. Ebben egy drága fényképezőgép van. Köszi. Akkor kezdjük, Ted bácsi indít, és... Ügyes, jó volt! Szép volt, még egyszer, mehet? Most lentről megy, jó van, figyelj! Ez az, Jake! Keményebben, Pajti! Gyere kicsit közelebb! Jake, a labdát figyeld! Csak dobj jobban! Ó, a fényképezőgép! Istenem, Istenem, Istenem!
Vigyázat, mérges szömörce. Van másik labda? Nincs. Csak egy volt. Dedikált. Hát, megjöttünk. Tudod, Julie, 6 hét dzsungel nem volt ilyen kemény. Sajnálom. Semmi gond. Rendes voltál. Azt hiszem, megkedvelt. Szóval, itt maradsz éjszakára? Igen. Alszunk? Hát, jó. Még egyszer köszönöm. Nincs mit. Végre csináltunk valamit 3-asban. Olyanok voltunk, mint egy család. Bizony. Nos, kaptam egy üzenetet kint. Egy barátom és kollégám meghalt. Jó fotós volt. Nagyon sajnálom. Bagdadban volt? Phoenixben. Egyedül otthon. Ha nem csúszik a tartásdíjjal, nem is keresik. 2 nap után találták meg. Jules? Igen. Gyere hozzám. Ted? Nem akarom így végezni. Ki akarja? Ez most komoly? Teljesen. Gondolj ránk és Jake-re. Igen, de mindig úton vagy. A minőség számít, nem a mennyiség, nem? Ted, én nem tudom. Nem vagyok tipikus férjjelölt, de ez nem baj. Sokat viccelődünk, és jó tudni, hogy itt vagy, ha hazajövök. Stabilitás. Nem akarok csak a pasid lenni. Családot szeretnék. Én nem tudom. Házasság? Nem kell felvenned a nevem. Jó. És ezután? Azt tűnt az egyetlen fair megoldásnak, hogy elégessek mindent. A könyvekkel kezdtem, de a függöny lángra kapott. A tűz átterjedt az egész házra. Elnézést, Julie, de Jenna mamája keres a 2-esen, sürgős. Elvinni a gyerekeket a múzeumba. Mondd, hogy rendben, de előtte délutáni alvás van. Visszahívom. Anyád az 1-esen. Anyám, most dolgozom. Majd beszélünk. Elnézést. Miss Missy a 2-esen. És a 11 órásod késni fog. Julie Davidson. Nem, mi történt? De ez csak a második, igaz? Igen, oda küldöm a babysittert. Jake, állj meg! Nem! Add oda a kulcsot! Nem. Haza kell mennünk! Nem akarok! Hallod? Parkba akarok menni! Anyukád nagyon mérges lesz rám, Jake! Mi a gond? Add ide! Haver! Ki vagy? Nem beszélek idegennel. Én nem vagyok idegen. Én az utca harcosa vagyok. Köszönöm. Vicces vagy. Dehogy, Paul vagyok. Itt laktok? Igen. Itt hagyhatnék valamit Julie Davidsonnak? Ő az anyukám. Ez nem igaz. De, esküszöm. Honnan ismered? Megmentette az életemet. Hűha. Igen, ma ezért vagyok színész. Tényleg? És láthattalak már? Nem, ha csak a Médeában nem. Imádom Euripidészt, annyira tragikus. Én filozófia szakos leszek. Tudod, az az igazság, hogy ez az első fizetős színházi fellépésem. A Broadwayn? Nem, a Kennedyn.
Weehawkenben. Szereted a Yu-Gi-Oh-t? Megvan az összes CD-jük. Szereted a Nintendo-t? Igen. Ezt nézd. Jó, mi? Odaadnád ezt, ha megkérlek Julie-nak? Hát, szerintem te is megteheted, itt jön. Te itt? Ezek szerint emlékszel rám. Hatással voltam rá. Paul, megvan az új pálya. Szuper, haver, mutasd. Szia, anyu. Szia. Szóval én kaptam egy szerepet. A Bömböriben. Nagyszerű, gratulálok. Mondtam, hogy ne add fel. Hogy találtál meg? A srác a bárból segített. Az irodádban épp lekéstelek, és aztán... Mindegy. Nem tudom, csak jól éreztem magam akkor este, és reméltem, hogy eljössz. A darabra. Én? Vagy a kritikus. Igen. Anya, én is elmehetek. Meglátjuk. Meglátom. Várj, anya, megmutatom neki a kártyáimat. Végre kettesben lehetünk, na gyere. De meg akarom mutatni neki. Hallgass anyukádra. Azt hiszem, én megyek. Nem! Anya, léci. Van egy ötletem. Paul, miért nem jössz át holnap este? Kapsz egy új paklit. Tényleg? Jó így, Jake úgyis korán elalszik. Átjössz? Persze, mármintha nem gond. Dehogy is, úgy értem, volt már ilyen. Egy hatalmas, romboló paklit. Gyere, anyu, éhes vagyok. Ebédidő van. Kávézunk? Igen. Tök jó. A saroknál jobbra fordulunk majd. Montreal és Toronto? Hát, ha megéri, rendben. Jól van, szia! Örülnöm kell, hogy nem mondtad le megint. Le kellett volna. Már 2 hetem sincs a bemutató körútig. Mi olyan fontos? Ebéd. Anyáddal. Ez a ruha rettentő férfias. 4 főre. 4? Már látom is őket. Őket? Kiket? Joanne-t ismered, és ő itt a fia, Artie. Meséltem már róla. Nagyon örülök. Most ért vissza New Yorkba, hogy közelebb legyen Joannehez. Artie könyvelő a Heart Society-nél. Ő itt az idősebb lányom, Julie. Julia a Metropolitan magazinnál dolgozik. Olvasott már tőle cikket? Az összeset? Köszönöm. Anya, határidőm van, nem érek rá, hogy... Velem ebédelni? Ülj le! Artie lefutotta a bostoni maratont. Tényleg? És ez már a 20. volt. 18. Mondd el, mit kaptál. Kapott egy érmet. Mindenki kapott, anya. Ő mindig nagyon szerény. Mondd az időt is. 3:32 Tényleg szerény. Julie is futott ilyet a Central Parkban. Merre kellene? 5 kilométer. Hol a pincér? Tudod, Julie, Artie azelőtt Chicagóban élt. A 3 könyvelőcég egyikénél volt. 4 nagy van. Úgy tudom, sokat jársz az unokaöcséddel foci meccsre. Inkább kosármeccsre. A Knicks miatt hagytam ott Chicagót. Látja valaki a pincért? Le kell adnom egy cikket 3-ig. Mondtam, hogy Julie-nak van egy fia. Apa nélkül. Mennem kell. Anya? Julie! Semmi személyes. Nem szoktam ebédelni, dolgoznom kell. Teljesen megértem. Ön nagyszerű fickó, de az anyám elfelejti, hogy van barátom, aki éppenséggel eljegyzett. Várj! Hozzámész? Nem biztos. Így kell megtudnom. Szia! Julie! Hallottad ezt? Végre férjhez megy. Jó a sminked. A kártyák. Éme.
Megint te? Szia! Bírod a Yankees? Viccelsz, hát persze. De ugye nem fogunk végig uncsi baseballt nézni. Oh. Korán jövök. Szóval mit csináljunk? Sokat gondolkozom ezen az öröklött, nem öröklött dolgon. Befolyásolhat a környezet, a szülő, a genetika. Tudtad, hogy egy új tanulmány szerint a testvér is meghatározó? Juice. Mi az? Elég a munkából. Ez nem teljesen... Nem az. Nem tudom, csak az jár az eszemben, hogy imádtam megírni. De az a turné... Nos, a szükséges rossz. Könyvet akartál, nem? De... Nem lesz muszáj dolgoznod, ha nem akarsz. Ha összeházasodunk, lehet szabadúszó, mint én. Vagy semmi. Talán leállhatnánk egy időre. Írhatnánk egy könyvet. Te írsz, én fotózok, jó, nem? Hát nem is tudom. Kell a jövedelem. Tényleg ezt akarod? De mennyire? Elegem volt. Sokat láttam. Kész vagyok az új kalandra. Család. Itt is lakhatnánk. Vagy vidéken, vagy külföldön. Új-Zéland? És íme. Ó, Istenem, ez gyönyörű. Hát nem mindennapi, ahogy te sem. Oh, nem már. Julie. Oh, Ted. Hozzám jössz. Oh, Ted, állj le. Miért? Komolyan gondolom. Ez nem te vagy. Ezek nem mi vagyunk. Lehetnénk. Miért is ne? Megváltoztatnád az egész életedet csak így? Igen. Kész vagyok. Én tényleg megtenném. Én nem... Nézd! Vidd el egy tesztkörre. Jól áll-e? Kényelmese? Gondold meg. Reggel indul a képem. Hétfőn jövök. Addig van időd. Mama got a secret, mama got a secret, mama got a secret that daddy don't know. Hány óra? Hol van Kiki? Ó, el kellett mennie. A lakótársa kiakadt. Mennyivel tartozom? Gyere el a darabra. Kifizetem, tényleg? Zavarna, ha itt maradnék? Igen. Nincs éjszakai busz. Hív taxit, kifizetem. A szobatársam utálja, ha felébreztem. Reggel lelépek, ígérem. Jól van, maradj. Egyébként hogy megy a darab? Jól. De a páros rész szívás. Mi a gond? Az egyensúlyjal küzdök. Hol őszinte, hol hazug. Magabiztos, ideges. Imádom White-ot. Végszavazzak? Lenne kedved? Persze.
De figyelmeztetlek, hogy már nagyon régen nem olvastam ilyet. Jól van. Én vagyok Worthing, te Gwendolyn. Jobb lennék. Lady Bracknellnek, de ahogy akarod. Jól van. Milyen gyönyörű ma az idő, Fairfax kisasszony. Kérem, ne az időről beszéljen, Worthing úr. Ha az időről beszélnek hozzám, mindig úgy érzem, hogy bizonyosan másról akarnak beszélni, és ez nagyon idegessé tesz. Én is másról akarok beszélni. Mindjárt gondoltam. Én sosem tévedek. Fairfax kisasszony, ha megengedné, én nagyon szeretném kihasználni Lady Bracknell pillanatnyi távol létét. Hé, lassíts, haver, szerintem Worthing ennél finomabb. Ajánlom, hogy siessen. Jól van. Mióta kegyeddel találkoztam, jobban csodálom, mint bármely más lányt, akivel valaha találkoztam. Jobb. Tudom, és gyakran kívántam, hogy különösen mások jelenlétében bárcsak több jelét adta volna csodálatának. Én rám, ön mindig ellenállhatatlan igérzettel hatott. Még nem is láttam önt, s már éppenséggel nem volt közönyös előttem. Hisz tudja, Worthing úr, ma az ideálok korában élünk. És az ideálom mindig az volt, hogy olyan valakit szeressek, akinek Ernest a neve. Elnézést. Ebben a névben van valami, ami föltétlen bizalmat ébreszt. Abban a pillanatban, amikor Algernon először említette, hogy van egy Ernest nevű barátja, tudtam, hogy az a rendeltetésem, hogy szeressem. Igazán szeret, Gwendolyn? Szenvedélyesen. Drágám, nem is tudod, milyen boldog eltettél. Ó, francba! Én nagyon sajnálom. Színjáték. Nem gond. Jó hét! Nézel velem bármit? Ó, nem áll, szar. Anya, Paul csúnyán beszél. Sé, ne árulkodj. Halló? Szia, Stuart vagyok. Gyere fel. Hol a Nintendo? Mi ez? Egy tetkó. Azt látom. De mit jelent? Az igazság jele. Wow, baró. Azt akartam, hogy a törvény az én oldalamon álljon. Anya, nézd, én is akarok. Szép. Ideje menni. Ne kérdezz. Kiskutya! Beviszem a szobámba. És te vagy? Ő Paul. A bárból. Kiki barátja. Hé, maga Stuart Blakeman. Azt mondják. Tudja, színész vagyok. Hát persze. És imádom a munkáit. Mindig olvasom. Amit a 4. Henrikről írt, az zseniális. Tényleg. Bravo, brilliánsat tud segget nyolni. Igazán? Tudja, gyakoroltam. Játszik valamiben? A Bunburyben. Ó, hol játsszák? Jerseyben. Jersey? A jövő héttől, de majd New Yorkban is. Persze. Hé, megnézni? Paulnak indulnia kell. Hát, talán elküldök valakit. Julie barátaiért mindent. Ő nem barát. Hát, köszi. Jobb, ha megyek. És köszönöm, hogy maradhattam. És hogy segítettél. Nincs mit. Az anyám. Ó, láthatom? Nem. Ó, nem már. Nem. Hé, örventem. Köszönöm, hogy maradhattam. Miért edzek én? Sosem leszek ilyen. Szia! Gyere fel! Ez a test, ez genetikus vagy manipulált. Anya, Paul a pókember. Nem, Paul nem a pókember.
Ne nézd meg a darabot. Miért ne? Itt a nagyi! Ó, a kedvenc unokám. Nincs is más unokád. Megnézhetem először a bálnásat, léci. Igen, vegyél fel egy pulcsit, itt hideg van. Szia, anya! Az engedékeny nevelés terjedése. Csak érdekesnek találtam. Szia, Mona! Hello, Stuart. Szóval, mit szólsz a hírhez? Milyen hírhez? Ó, új gyűrű! Esküvő lesz. Neked? Nem nekem, Julie-nak. Wow! Te és... Ted? Ki más? Még nem biztos. Nem tudom, mit mondjak. Hogy érted? Hozzámész, nem? Lesz, apukám. Ted? Még nem tudom, Jake, menj a pulcsidért. De... Most! Anya, nem így akartam, hogy megtudja. Azt hittem, már tudja. Meddig vártál volna? A nászútig? És van gyűrűd? Ó, gyönyörű. Smaragd? Nagyon szép gyűrű. Ki sem néztem belőle. Nem tudom, hogy miért kell neked mindig ezeket a kellemes anyalánya pillanatokat. Jól elrontanod. A menzeszed normális? Anya! Én is ingerlékeny voltam, amikor menstruáltam. Többet kell majd baseballoznom Teddel. Még nem tudom. A múltkor elég szar volt. Jake! Honnan szedted ezt? Paultól. Paul? Az anyukája tudja, hogy így beszél? Elmondhatom Horationak, hogy lesz, apukám. Van még más meglepetés is? Azt hiszem, nincs. Ó, épp most hozzák. Ó, Istenem, ez gyönyörű. Még sosem kényeztettek el így, ez túl sok. Még több? Köszönöm, hogy közelebb hoztál, Ernest. Mindegy. Ted, nagyon köszönöm. Én is. Majd beszélünk. Szia! Ki halt meg? Az asszisztensem most foglal helyet. Jössz? Hová? Weehawkenbe a darabra. Mész? Utálod Jersey-t. Oscar Wilde mindig jó. Ráadásul premier. Talán többször nem is adják. Nem a te szinted. Láttad a fütyibábozást? Én igen. Gyere! Miért ne? Mert... Azt hiszem, tudom. El akarsz jönni. Szerintem egy pajkos lány vagy. Ne bújj a gyűrű mögé. Rosszul gondolod. Én szerettem őt. És szerintem te vagy pajkos. Talált. Gyere, jó lesz. Mivel férjhez mész, lehet, hogy az utolsó közös esténk. Indulj! Menj! Jól vagy? Drágám, nem is tudod milyen. Boldoggá tettél. Ó, ez tökéletes. Tényleg így gondolod? Tényleg. Elnézést. Őről nem mindig érzi az ember. Elnézést. Szóval A fia lelökte a csúszdán. ez nem igaz. De igen. A fia egy kis zsarnok. Nem Órász az ő fia. Én vagyok a dada. Tök mindegy. Figyeljen oda. Meg is sérülhetett volna. Most viccel velem? A fia jól van. Figyelje! Nézze, Figyeljen! Jake, jól van, menjünk máshová. Az anyák túlreagálják a dolgokat. Az enyhe kifejezés. Paul! Azt hittem, megütöd. Hát majdnem. Tudod, izgulok a darab miatt. Jó leszel. Ha nem felejtem el. Jó leszel. Jake! Istenem, hol van? Jake! Jake! Itt vagyok. Ezt ne csináld még egyszer! Ez nem vicc! Értetted? Hé, hová mész? Állj meg! Hagyjatok békén.
Hagyjatok békén! Semmi baj. Jól vagy? Jake, jól vagy? Jól vagy? Oh. Semmi baj, jól van. Nincs semmi baj, hallod? Minden rendben. Jól vagy? Ó, kicsikém. Minden rendben, Miss Davidson. Kellett pár öltés. Egy foga meglazult, jó lenne, ha elvinné fogorvoshoz. Lesz egy barósebb helyen. Mi történt? Elestem, mikor Paul kergetett. Sajnálom, az én hibám. Nem, az én hibám volt. Paul kergetett? Nem Paul a hibás. Baleset volt. Gyorsan futott és elbotlott. Hát talán jobban kellett volna figyelni. És nem szórakozni. Mit gondoltatok? Hogy bízhattam rátok? Jó. Ez a munka nem ér ennyit. És te? A fogtündér jön akkor is, ha csak kilazult. Majd kiderül. Szóval kirúgtam. Muszáj volt. Lehetett volna rosszabb. A gond csak az, hogy nincs időm, hogy... Van esély rá, hogy holnap érte menj és vele legyél. Igen, szeretnék, de a szerkesztőmmel ebédelek, és aztán dolgozom, és repülök. Jó, megértem. Áthívom anyámat, ő az én megmentőm. Én is lehetnék az. Ki ez? Fogalmam sincs. Mit keresel itt? Hogy jöttél fel? Annyira sajnálom, Nem állíthatsz be csak hibám. így. Látható? Hey! Nem, alszik! Nem ébreztem fel. Mi folyik itt? Megoldom, egy pillanat. Ki ez? Ó, Paul. Paul Kikivel dolgozik. Tudod, Jake-kel és Kikivel. Kikivel? Paul, ő Ted. Ted Paul. Szia. Szia. Érdekes munka. Igen, kalandos munka. Holnap este már Kínában leszek a nagy fal miatt. Megtaláltad. Hát, nehéz elhibázni. Azt mondják, látni az... Nem. A flót. A munkádban. Csíkszentmihalyi. Csíkszent mi? Bocsi. Olyan szép. Nem? Igen. Igen, az. Ó, már 2 óra. Francba. Lekéstem a metrót. És hol alszol? Tudod mit? Mehetsz hozzám. Ő úgyis korán kell. Megmutatom az albérletem. Wow! Anyu, a fogtündér hozott nekem egy Nintendót. Mi? Egy $1 és egy Nintendo. Wow. Olyan, mint Paulé anya. Ő a fogtündér. Paul nem fog tündér.
Indulás a suliba. Várj csak! Ma a nagyival leszel este, jó? Jó, szeretlek. Én is. Menj, szia! Mióta kegyeddel találkoztam, jobban csodálom, mint bármely más lányt, akivel valaha találkoztam. Ezt tudja, Wörting úr, ma az ideálok korában élünk, és az ideálom mindig az volt, hogy olyan valakit szeressek, akinek Ernest a neve. Ebben a névben van valami, ami föltétlen bizalmat ébreszt. Amikor Algernon először említette, hogy van neki egy Ernest nevű barátja, tudtam, hogy az a rendeltetésem, hogy szeressem önt. Igazán szeret, Gwendolyn? Szenvedélyesen. Ó, drágám, nem is tudod, milyen boldoggá tettél. Hé! Hát eljöttünk. Jól nézel ki. Köszi. Sajnálom. Rendben. Jó voltál? Tényleg? Úgy éreztem. Akkor jó. És sokat jelent, hogy itt vagytok. Örülök. Igazán szép munka. De tényleg. Hé, gyertek el a buliba. Mindenki jön. Itt van szemben. Én nem tudom. Meleg sör és mogyoró? Bizony. Julie, gyere, jó munka lesz. When the train rolled to the station, I looked her in the eye. Well, I was lonesome, there's a lonesome, I couldn't cry. Táncoljunk. Én nem. Gyere, jó lesz. Öreg vagyok én ehhez. Jaj, nem már. Egy tánc? Nem, köszi. Gyere már. Menj. When the train left the station, little two lights on behind. When the train left the station, little two lights on behind. Well, the blue light was my blues, and the red one was my mind. Köszönöm, most már mennem kell. Nem. Várj csak. Oda jó táncoltam. És csak 3-szor léptél rá lábamra. Csak még egyszer. Ígérem. 1. Ó, nem már. Hé, mit nem már? Nem vagyunk már gimisek. És egyáltalán, hol voltál te, amikor én oda jártam? Ugyan már. I know you love me. I know you're feeling lonely. Engem nem zavar. Mi? A korod. Hé, egy tánc. Megígérted. Szóval, Jake örült? Igen, de azt hiszi, te vagy a fogtündér. Hé, nincs baj. Lazíts. Jacob-ja hol van? Biztos megbántott. Hé, most mi van? Rosszat mondtam? Nem, csak haza kell mennem. Szia! Kávét? Én nem bírom. Talán a kávé segít. Jake, kicsim, magunkra hagynál egy percre, kérlek. Szeretem Jake-et.
tudod, hogy mennyire. De ez nem mehet így tovább. Nem bírom a várost. Van saját életem. Tudom, ez átmeneti. Nem vagyok már fiatal. Nem bírok folyton Jól van, rohangálni. értem, megoldom. Eljövök korábban. Neked férj kell, Jake-nek meg apa. Ez a szép gyűrű jelent bármit is? Én most letussolok, és hazamegyek. Rendben? Mit keresel itt? Én szörnyen érzem magam. Veled minden rendben? Minden rendben. Menj el. Paul, szia! Szia, Pajti. Nézd, már itt tartok. Tök jó, mutasd csak. Ma te jössz értem a suliba? Nem, majd én. Inkább Paul. Ráérek, nem gond. Hey, Paul, leszel a dadám? Paul túl elfoglalt, nem lehet. Szabad vagyok. Nem, azt nem lehet. Miért? Mert rossz ötlet. Te lennél a dada? Talán szexista vagy? Más úgy sincs. Ez őrültség. Ez az. Jó, mi? Hagytam a szemüvegem? Nem, anya, nem tudom, hol van. Jól van, jó, legyen. Felhívom a sulit délután. Most menj, mi gyerünk már, menj! Rendben, mindjárt indulnunk kell. Gyere. Paul itt hagyta a táskáját. Paul? Tudod, Jake barátja. Elég nagy táska ez egy gyereknek, nem gondolod? Remélem, hogy nem ilyennel jár ő is. Fájni fog a háta. Paul nem kisfiú, nagyi. Ha nem? Ó, hát Jakehez képest nagyobb, egy kicsit. Szívesen találkoznék vele. Jól van, anya, most mennem kell. Julie, gondolkodj, ígérd meg. A fiadnak apa kell, nem egy dada. Tudom, anya. Szia, Paul! Szia, Pajti, Mizu. Nézd, van tetkó. Ó, ez tök jó, tetszik. Itt jön Horatio. Ó, ne, várj. Hello. Hé, verseny az ajtóig. Gyerünk, hajrá! Kitchen, in the bathroom, on the couch cushion. Remind me what love is, what love is, what love is. Remind me what love is, what love is, what love is. Tudtam, hogy itt lesztek. Anya! Szia! Na hát, micsoda meglepetés. Még épp időben. Mihez? A csikizéshez. Na? Figyelj! Ó, szép, igen! Jó volt, anya!
tökéletes nap volt. Ugye, Paul? Jó volt a mai nap, anyu. Az volt. Szeretlek. Én is, kincsem. Elaludt? Elfáradt. Jól el volt. Én is. És te? Legyen jó estét ma. Holnap 3-ra érte megyek. Jó. Pillantás a hídról, a legnagyobb visszatér, készülj fel rá, Jude Law. Azt mondtam, Jude Law. Ezt nemnek veszem. Összezavarodtam. Nem tudom, mit művelek. Én olyankor vagyok a legjobb. Nem munkáról beszélek. Én sem. Szegény, édes, gyönyörű, összezavarodott Julie. A monogámia csupán egy elavult viktoriánus propaganda. Talán igen, de Jake-nek ez a legjobb. Ráadásul szó sincs semmi egyébről. Most őszintén. Ami Jake-nek jó, nem biztos, hogy neked is az. Jake! Ó, mekkorát nőttél! Na figyelj! Szerepet kaptam a mizantrópba. Tényleg? Bostonban. Nagyszerű, nem semmi. Tudom, pénteken megyek, csak 6 hét. Wow! Boston? És nem Weehawken? Nem ám. Na jól van. Jake, elmentem. Szia, Paul! Már nem Weehawken. Aggódom a Yankees miatt. Mit gondolsz? Szerinted bejutnak? Remélem. Megnézhetnénk. Ráveszem anyát, hogy fennmaradhassak. Úgysem engedné meg, de jól hangzik. Bárcsak te lennél az apám, nem Ted. Összeházasodnak? Jake! Itt a nagyi! Nagyi! Jake! Jake, hol vagy? Szia, nagyi! Hát itt vagy. Ó, ki maga? Ő Paul, nagyi. Paul? Ismerem? Paul, hol hallottam róla? Egy barátod. Ő a dadám. Dada? Julie sosem mond el semmit. Nem tudom, mi ütött belé. Azt se tudom, lesz-e esküvő. Úgy tűnik, nem csak engem érdekel ez. Gyere, Paul, fejezzük be! Mindjárt jövök, oké? Szereti magát. Igen, bírom a kékeket. A Williamsre járt? Igen. Jake biológiai apja is oda járt. Ki? Talán ismeri. Ő is ennyi idős lehet. 30 körül. Hogy mi? A DONOR. Szia, bocs, hogy késtem. Felhívtak és... Mi a baj? Hol van Jake? Bent a nagyival. Elmondtad volna valaha? Mi? Szóval nem.
Igaz? Paul! Szia, édes, mit csinálsz? Tudod, mit kéne? Mit? Fürdeni. Hozz egy könyvet, és olvassunk. Nem akarok fürödni. Pedig muszáj. Gyere. Nem vagyok koszos, fürödtem tegnap. Jake, nem fürödtél tegnap. De igen! Jake, hallgass anyádra, menj! Anya, mit művelsz? Hogy mit művelek? Nézz tükörbe és kérdezd meg magadtól. Azt hiszed, újra feltalálod a kereket, ha? Milyen kereket? Miről beszélsz? Ne dühíts fel, kisasszony! Nem érdekel, miért tetted. Hihetetlenül önző voltál, mikor úgy döntöttél, világra hozod ezt a gyereket. De gyönyörű unoka. Így önző módon megbocsátottam. De te, az anyaság önzetlen. Mindig a gyerek az első. Talán nem cselekedtem mindig helyesen, de sosem szórakoztam a te károdra. A gyerek az első. Kérlek, anyaként nem kell mártírnak lennem. Ez nem büntetés vagy kitüntetés, választás. És semmi sem fontosabb Jake boldogságánál. Semmi. Ez rólad szól. Mi ez? Cikk vagy felmondás? Mindkettő. Jézusom, Stuart, ki vagyok én, hogy döntésekről írjak, amikor mindig rosszul döntök? Rossz ember vagyok, nagyon rossz ember vagyok. Drámaórán vagyunk. A gyereket hoztam a világra apa nélkül. B, megszegtem a törvényt a határtalan kíváncsiságom miatt, és C, belezugtam egy srácba, akit becsaptam, miközben egy másik megkért. Mégis, ki tesz ilyet? Olvastad már ezt, amit írunk? Nem azt mondom, hogy jól döntöttél, de egy csomóan sokkal rosszabb dolgokat művelnek. Komolyan, ezért olvasom. Megvigasztal. Én csak normális életet akarok. Tanultam a hibákból. Ha befejeztem a turnét, azonnal felmondok. Szabadúszó leszek, és hozzámegyek Tedhez. Szia! Annyira hiányoztál. Te is nekem. Várj, én találtam egy templomot Shanxiban, lehetne buddhista szertartás. Gyönyörű lenne. Nem vagyunk buddhisták. És a többiek hogy jönnének? Nos, tarthatnánk egy bulit. Anyád szívesen megszervezni a klubban. Én pedig utána néztem a nászutaknak. Tájföldhöz mit szólsz? Tájföld? Gyönyörű, ilyenkor imádnád. És kinéztem már egy szállodát is. Jake is jöhetne. Ja, mindenre gondoltál. Szeretném, hogy tudd, mennyire fontos vagy. Mi a gond? Sajnálom, nem mehetek hozzád. Szeretlek, tényleg, de nem megy. Miért nem? Mármint miattad akarok megváltozni. Hidd el, megbánnád. Honnan tudod? Azt hittem, ezt akarod. Nem tudom, mit akarok. Miért? Szóval van más valaki? Nem, szó sincs erről.
Akkor meg... Jézusom, Julie! Bezárkózol. Tudom. Ez nekem se egyszerű, de meg akarom próbálni. Tudod, azt hittem, te és én passzolunk sok mindenben. Ez így is van. Au, nem már, Julie, nem már! Tartsd meg. Egész ügyesek vagyok. Még csak ott jönnek. Igen, hál' Istennek jól lesz. Bizony. Hová mennek azt még nem tudjuk. tudom. Nagyon vártam már. Úgy vártam. Szia, kicsim! Jake! Hol van Paul? Kivettem a délutánt. Azt csinálunk, amit csak akarsz. Köpőcsöveztünk volna. Hát, tudod, Paul többé nem a dadád. Miért nem? Menjünk fagyizni. Azt mondta, itt lesz. Tudom, nem ő a hibás. Munkát kapott nagyon messze innen. De anya majd megtalálja a tökéletes új dadát neked. Mit szólsz? Ez nem fair. Nagyon sajnálom. Jake! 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 Állj meg! Jake, mit művelsz? Halkítsd le a zenét! Úristen, megölted? Csak színlel. Hazamehetek végre. Igen, hazamehet. Anya, én vagyok. Segítenél? Hiányzik Paul anya. Nekem is. But you know what I'm waiting for. Would you pull away or pull me in? Every word you say. Szállj ki, kicsim! Van már kábel tévéd? Még ilyet! Menj! Tűnés! Elbírod ezeket? Köszi, anya, mindent. Julie, drágám, ha visszajössz, tarthatnál egy kis szünetet. Rád is vigyáznék. Nem lehet, az írás jól megy. Jake, olyan jól fogunk mulatni, amíg a mami dolgozik. Mielőtt végleg bezárta az ajtót, körülnézett, csodálkozott, miért tartott oly soká, hogy rájöjjön. Ideje indulni. Köszönöm. Nagyon köszönöm. Dedikálnád nekem? Szia! Kösz, hogy eljöttél. Örülök, hogy Manhattannel kezdtem, itt kedvesek. Nem igaz, jó vagy? Szeretnek? Mert nem ismernek. Ó, szia! Csodás! Állatkert. Kikészített egy művészetkedvelő. Totál kimerültem tőle. A könyvben volt a téma? Mi más? Ó, Artie, ő jó barátom, Stuart Blakerman. Örvendek. Julie untatott már eleget? Egyáltalán nem, örvendek. Ó, hulla vagyok. Sokáig néztem az Emmát a PBS-en. Én is. Imádom Austin-t. Csak ugye? Minden rendben. Miért ne lenne? Csak kérdezem. Beszélhetnék Jake-kel? Hát persze. Jake, anyád keres! És
Hallom, ott volt Árti is. Honnan tudod, hogy... Igen, rendes volt. Jó fogás, nem? Abszolút. És? Most merre mész? Bostonba. 2 előadás. Boston. Igen, Boston. Julie. Igen, anya. A gyerek az első, tudod, ugye? Anya, én... Julie. Nagyon kérlek, hallgass rám. Beszélj a mamival. Anyu! It's easy for you because you have me. Köszönöm. Édv, milyen névre? Jessica-nak. Is heartache and pain. You're gonna leave me, even a blind man could see. But I still love you, it isn't the same. This is insane. Kinek lesz? Jacknek jó? Because all my life I've been waiting for you, because all my life I've been waiting for you, because all my life I've been waiting for you. Elnézést. Igen, segítetek? Itt van Paul Cooper. Szabad tudnom, ki keresi? Julie Davidson. A Metropolitantől. Rendben, pillanat. Várjon! Igen? Megmondaná... Ez nehezebb, mint hittem. Hát, hogyha jegyekről van szó, szerintem biztosan szívesen segít. Nem arról. Azért köszönöm. Mit hozhatok? Egy cappuccinót. Rögtön hozom. Köszönöm. Nincs semmi. Szia! Csatlakozhatok? Valami angyal vagy? Nem hinném. Szóval, hogy van Jake? Hiányzol neki. Nagyon. És nekem is. Ő is nekem. És te is. Paul, nem akartalak becsapni. Én csak meg akartalak ismerni. Jake miatt. Először. Aztán magam miatt. Nagy hiba volt. Én próbáltam bocsánatot kérni, de nem tudtam hogyan. Ilyen egy író. Akkor most mi legyen?